Egy tábor szlogánnyelvének lenni jó, én azt gondolom, hogy egy sikeres választás volt, hiszen én azt gondolom, hogy nagyon sokan foglalkoznak velünk erdélyekkel, Bukarestből, Budapestről, Brüsszelből, az elmúlt időszakban a regionációs kérdéssel ugye még fokozottabb lett ez a nagy érdeklődés. És végül is mi magunk, akik itt élünk Erdélybe, nagyon keveset foglalkozunk magunkkal. Tudjuk, hogy gyönyörű tájaink vannak, tudjuk, hogy nagyon színesek az emberek, és mi magunk nem bírunk foglalkozni magunkkal. Most erre próbáltuk felhívni ezzel a szlogennel a figyelmet, és maga a tábor hangulatára is azt próbáltuk rányomni, hogy induljon be egy gondolkodásmód a fiatalokba, induljon be egy olyan gondolkodásmód, ami arról szól, hogy közös felelősségünk az, ez nem egy generációs kérdés, hanem egy közös felelősség az, hogy nekünk erdélyeknek, nekünk erdélyi magyaroknak felelősségünk, hogy úgy alakítsuk a közéletet, úgy alakítsuk a közhangulatot, hogy nekünk jó legyen itt élni. És mindaz a 180 résztvevő, aki részt vett ebbe a táborba, az a 100 előadó, aki részt vett a táborba, szervezőkkel közösen arra törekedett, hogy beindítson egy ilyen gondolkodó folyamatot. Nyilván ezt megspékelve azzal is a szakmai előadások mellett, hogy egy olyan szabadidős programot találtunk ki, amelyek jellemzőek az erdélyi tájra, jellemzőek az erdélyi szokásokra, és még szórakoztatók is lehet. Volt-e olyasmi, ami az idén nem működött, és jövőre meg fogjátok változtatni? Én annak örülök, hogy egy fiatal táborlakóság jött a táborba, és megnyugodtam, és azt nagyon büszkén mondom, hogy megnyugodtam, hiszen azt látom, hogy a miért is van a támogatás. Nekünk fiataloknak felelősségünk az, hogy egy ilyen utánamikor már a viseli szférából kinőni látszunk, dolgozunk azon, hogy legyen utánpótlás. Én azt gondolom, hogy ez a tábornak egy óriási hozadéka, hogy a magyar ifjúsági értekezlet meg tudunk nyúlni. Ezt már többször bebizonyítottuk, de én most még egyszer ezt megerősítem, és nyugodtan könyvelem el azt, hogy a magyar ifjúsági értekezlet újra meg fog.